Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó, hogy láthatjátok, egy Lidl-ös nagy bevásárlós videó lesz, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Elméletileg ma el fogunk jutni a Lidl legújabb üzletébe, ami ma nyitott Debrecenbe. Ez pedig nem máshova, mint Debrecenben a Széchenyi utcán. A debreceniek szerintem ismerik, a régi Reál helyén nyit ma a Lidl. Tehát ma van a nyitás napja. Akkor arra gondoltam, hogy a kellemest összekötöm a hasznossal, új üzlet, vannak nyereményjátékok, van termékkóstolás, lufi osztogatás, és van egy szerencsekerék is, ami azt jelenti, hogy bárki, aki ma 5000 forintot otthagy a Lidlben, forgathat egy szerencsekereket, fix nyereményekkel, tehát nem lesz rajta olyan, hogy nem nyert, hanem ahogy így láttam a szerencsekerék illusztráción, talán ilyeneket lehet nyerni, hogy paradicsomlé, meg műzli, meg ilyen kis apróságokat, úgyhogy arra gondoltam, hogy akkor elmegyek ma ebbe a Lidlbe. Az biztos, hogy a debreceniek nagyon várják ezt az üzletet, majd csak nem a belvárosban van. Én nagyon remélem, hogy nem lesz tömeg, és mivel többen is szavaztátok és írtatok, hogy jó lenne egy Lidl-ös bevásárlás, és valóban mostanában nem voltam, úgyhogy arra gondoltam, hogy ez egy tökéletes alkalom. Egyébként holnap mentem volna a Lidlbe, oda a kis megszokott Tóczoskerti Lidl-ömbe, de akkor ma megyünk, és akkor veszünk egy pár dolgot. Nem tudom, hogy ez nagy bevásárlás lesz-e. Körülbelül ennyit írtam fel, hogy liszt, tea, fogkrém, túrórudi, avokádó, péksüti, csoki, vajkrém, tortilla és hús. Igazából minden van itthon, de ha már ott vagyunk, akkor körbenézünk egy kicsit. Az is lehet, hogy több minden kerül a kosárba, az is lehet, hogy nem. Úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Szerintem az üzletbe esélytelen lesz videózni, de ha mégis úgy alakul, akkor lehet, hogy tudok egy-két felvételt csinálni. Tényleg minden azon múlik, hogy mennyien lesznek, de mondom, én tömegre számítok. Háttérben ott van már a fagyasztótáska és az Ocean szatyor, úgyhogy csapjunk is bele ebbe a bevásárlásba. Nem tudom, hogy akarom én ezt a Lidl-t, mert gyerekek, olyan tömeg vagy, már megrettentem. Na mindegy, bemegyek, azért már itt vagyok. Sziasztok mindenkinek! Itthonról jelentkezek be, hazértem, jöjjenek a száraz tények. Na hát szóval az az igazság, hogy én már a parkolóból láttam, hogy az így nem biztos, hogy jó döntés volt ma ide eljönni a nyitás napján az új Lidlben. És hát nagy nehezen találtam ugye a parkolóhelyet, a kosárnál tolakodás volt, és onnastól kezdve, hogy kinyílt a Lidlnek az ajtaja, azt láttam, hogy atya úristen, mennyien vannak. Konkrétan a sorok, ahogy voltak, totálisan be volt állva mindegyik, A-tól D-ig, nem tudom hány sor van, úgyhogy gyorsan hezitáltam, hogy most akkor mi legyen, sokan ki is fordultak, főleg idősebbek, akik nyilván látták, hogy tömeg van, és nem bírják a tömeget, egyébként én se bírom, de már úgy voltam vele, ha már odáig elmentem és rászántam ezt a délelőttöt, akkor bizony én is csatlakozok a tömeghez, úgyhogy arra szolgatva milliméterenként haladtam, és nem volt arra lehetőség, hogy nézelődjek, hogy visszamenjek valamiért, hogy a kosarat lerakjam esetleg, hanem ahogy mentem, úgy mentem. Na, hát ezt nem tudom jobban elmondani, úgyhogy szerintem, ha lesz még ilyen Lidl üzletnyitás, már pedig lesz, ugyanis nem messze a falutól, hát a falu mellé építenek egy Lidl-t, úgyhogy ennek nagyon örülök, ami decemberben jön majd, mert nagyon-nagyon közel lesz hozzám, úgyhogy decembertől újra át fogok szokni a Lidl-ös nagy bevásárlásokra, viszont nem tudom, hogy nyitás napján fogok-e menni. Talán itt kevesebben lesznek, de hát itt amennyien voltak, mint hogyha ingyen osztogattak volna mindent, és most itt tudom, most másokat is úgymond fikázok, hogy miért most kellett menni, hát én is most mentem. Hát ilyen az ember, kíváncsi, hogy milyen az új Lidl üzlet. A száraz tény az, hogy 17.822 forintot fizettem, és most kimondom, hogy ez nem nagy bevásárlás. Az előző okok miatt ugye általában egy nagy bevásárlás nálam ilyen 25-30 ezer forinttól kezdődik, úgyhogy én ezt egy ilyen heti vásárlásnak számítanám be. Egy csomó mindent meg se vettem, például a tisztálkodási soron nem is voltam, a középső sorokon sem, tehát ahogy haladt a sor, én úgy mentem a kis kosarammal, volt, aki rátolta a lábamra a kosarat, volt, aki szembe ment a forgalommal, idézőjelesen a forgalommal, volt, aki türelmetlen volt, úgyhogy látszott az embereken, hogy úristen, mindenki megbánta szerintem 100-szor, hogy eljött. Olyan kosarat nem láttam, ami nagyon púposan volt, szerintem inkább a kíváncsiság hajtotta az embereket.
Voltak ilyen hostess lányok, akiknél lehetett kóstolni. Én egyiknél se kóstoltam, de hogy láttam, péksütemény volt ilyen kis minire felvágva, fogpiszkálóval felszúrva, illetve voltak ilyen gyümölcsök felvágva, azok is fogpiszkálón. Úgyhogy igazából vettem egy-két dolgot, használtam az applikációt, és a végén, amikor a blokkot már a kezembe kaptam, akkor lehetett kint a szerencsekereken pörgetni és nyerni valamit, és hát sikerült a legnagyobb értékű nyereményt megnyernem szerintem. Ami nem más, mint ez a Solevitás Apple Juice almalé 100%-os, ha jól tudom. Úgyhogy igen, ez úgymond az 5000 forint feletti vásárlásért kaptam. Pörgettem magamnak, illetve van egy kaparós sors, egy lekapartam, nem nyert, de a kódot fel lehet tölteni és indulni a fő nyereményért. Úgyhogy ez van. Mindjárt kipakolom még a hidegárut, a fagyasztóst és a hűtőst, és akkor megmutatom nektek, hogy miket vettem. És mielőtt belevágunk, nézzük meg, hogy mik voltak a legdrágább tételek, mert ezt ugye mindig el szoktam nektek mondani. Csirkecomb alsó-felső 1250 forintba került, azt mondja, volt egy gofri, már régen vettem, mondom, veszek már, 800 forint, friss csirkemelfilé 1899, nem jött belőle kedvezmény? Nem. 1899, de még mindig olcsóbb, mint az Aldiban, mert ott 2200, 2300, illetve 1329, ja, sertésvirslit vettem. Biztos emlékeztek arra, amikor mondtam nektek az egyik miket ettem videóba, hogy hú, én nem bírom már megenni a virslit. Vettünk ilyen hotdog ízesítésűt a Coopba, vagyis hát párom vette, és hát másnap fájt a hasam, nem jó voltunk, ez még talán nyár elején volt, na azóta nem ettem virslit, most vettem Lidl-öst, majd meglátom. Mert egyébként még most se kívánom, de elvileg hotdog lesz ma, hát tudjátok, Lidl vásárlás után mindig hotdog van. Na, fordítom a kamerát, és akkor nézzük meg, hogy mik vannak itt tételesen. Na, kezdjük itt akkor, ugye az ajándék almeli, a pörgetéshez kaptam, de egyébként kesudiót, mogyorót, meg ilyen, hát ilyen műzliszelet, mint hogy azt láttam volna, hogy lehetett nyerni. 6 darab, 8 darab kifli, azt hoztam, aztán hoztam krumplit, mert nincs itthon. Mindjárt megmondom nektek, hogy ez mennyi volt. Krumplinak 350 forint kilója, és ez 515 forint volt, majdnem másfél kiló krumpli. Jött még haza 2 darab csokis croissant 250-ért, aztán akciós volt a chips 450 forint, ha jól emlékszem. Hülyeséget mondtam, 430 volt a chips, 2 darab fánk, ezek 200 forint volt darabjuk. Aztán jött haza egy 12 darabos gofri. Ezt ugye mondtam nektek, hogy 800 forint volt, de úgy voltam vele, hogy 1000 éve nem ettek már a gyerekek, akkor hozok. Akciós volt a tejszelet, 4 darab volt egyben, nagyon jó áron volt, 315 forint, aztán jött egy csomagrudi 400 forintért. Na, itt hátul az ilyen kis főznivaló dolgok, illetve kávéba cukor, 400 forint akcióson. Én a múltkor a Coopba 500-ért vettem, hát ki voltam akadva, hogy ilyen drága cukor. Aztán tájjázmérés, fél kiló 500 forintért, vettem egy lisztet, ez szokásos áron volt, semmi extra. Aztán jött haza 10 darab tojás SS méretben, 450 forintba került a tojás, egy olcsó margarin, ez fél kilós, és ez is akciós volt. Igen, a margarin volt 250, és a croissantok voltak 230-ak, úgyhogy rosszul mondtam, és akkor vettem egy ilyen olcsó teát, ez 200 forint volt, citrus Lord Nelson, 20 darab teafilter van benne. Én azt hiszem, hogy tavaly is vettem már, és nekünk teljesen jó. Jaj, nem, ez volt az, ami nagyon furcsa volt az elején, mert semmi köze a teához, de aztán megszoktam, úgyhogy igazából itthon van a zöld tea, amit a múltkor vettem, de valaki írta, hogy ne adjam a gyerekeknek, mert ugyanolyan koffein tartalma van, valaki írta, hogy nyugodtan adhatom, úgyhogy én gyümölcsteát adok nekik. Ez a kópos van most itthon nekünk, de elfogyott belőle a citromos, úgyhogy hát majd látjuk, hogy ízlik kinek mi. És akkor van még itt fekete teánk is, ezt is szoktuk inni, ezt is nagyon szeretjük, ugye ez egy nagyobb kiszerelésű. Hát itt van a múltkori, amit egyébként én szoktam iszogatni nagy ritkán. Aztán jött haza egy pilos tehéntúró, 380 forintért, és egy naturjoghurt, mert nem tudom miért, 75 forint volt, de amúgy van itthon egy vödrös, szóval ez tök fölösleges volt, na mindegy. És vettem még, azt mondja, ez is akciós volt, paprikás parizet, sertésszeret, 71% hústartalommal,
Ez 330 forint volt, és igaz, hogy van itthon csirkemásonka Aldis, de vettem még egyet. Ez 300 forint volt 100 g, és itt jegyezném meg, hogy a kis mini bevásárlós rész, amit láttatok ezelőtt a videó előtt, mikor lezártam és feltöltöttem a YouTube-ra, akkor jött haza párom az Aldiból, mert még volt egy-két dolog, amit mondtam, hogy vegyem meg. Például volt tej, volt sajt, gyulai kolbász, kenyér, chips, vett még macskakaját, zsebkendőket, szalvétát, folyékony szappant, és én mondtam, hogy na jó, akkor én ezt most így elengedtem, már nem veszem föl. Azt a videót lezártam, ebbe a vásárlásba nem akarom berakni, úgyhogy azért nem lesz például itt ilyen, hogy sajt, meg ilyesmi, mert azt vett a párom. És akkor vissza az árukhoz. Volt még itt avokádó, hát 250 forint volt darabja, természetesen hoztam kettőt azonnal, próbáltam sötétet venni, de hát tömeg volt az avokádónál is, úgyhogy örültem neki, hogy egyáltalán jutott valami. Illetve vettem egy akciós salátát 300 forintért, tortilla alap is akciós volt, abból hoztam is 2 csomagot, 450 forint volt, natúrt vettem, és mindegyikben 6 darab van. Akciós volt a Kinder csoki is, 400 forint volt, hoztam egy szárított élesztőt, ez 300 valamennyi volt, 5 darab van benne, morzsolt bazsalikom, ez 90 valahány forint volt, jött még haza egy vaníliás karika, a vaníliás karika 415 forint volt, szerintem itt ezen a részen mindent elmondtam, de hogy mondtam el, hoztam még egy toast kenyeret, most látom, hogy elbújt ide, tényleg azt meg is nézem, hogy mennyi volt, mert úgy emlékszem, hogy annak felment a múltkor az ára, de nem, 350 forint, és ez fél kilós. Igen, ez fél kilós, és akkor hoztam egy ketchupot, ha már ott vagyok, 650 volt, azt hiszem. Így van, 650 volt, és hát ezek a tejek meg 215 forintba kerültek, úgyhogy hoztam is 2 kávéba. Itt van a virsli, amit mondtam nektek, 750 g-os, és ez is most akciós volt, ilyen nyitási akció volt. Valami 1700-ról volt 1330 forintval leértékelve, és ezt a Mirelit krumplit is nagyon jó áron vettem. Az Aldiba szoktam menni az 1 kilósat 1002-ért, a hullámosat, ez pedig még 700 forintba se került, igaz nem hullámos, 690 forint volt, szerintem nagyon jó ár érte. Hoztam még haza egy kockázott békönt, ezt nagyon szeretem, mert ezt annyi mindenbe fel tudom használni. 950 forint volt, hát ahhoz képest, hogy a múltkor a faluba 1004-él vettem ugyanennyi mennyiségűt, az azért 500 forinttal drágább volt, úgyhogy hoztam egyet, és akkor itt van a hús, csirke alsó felső comb mix, 1 kg, 1250, és itt megjegyeznék egy érdekességet, az 1 kilós csirke alsó felső comb mix drágább, mint a 750 g-os virsli. Hihetetlen. És a virsli még a béköntől is drágább, úgyhogy na. És akkor az utolsó tétel, amit mondtam nektek, a legdrágább tétel, 1900 forintért 1 kg csirkemell. Hát én azt gondolom, hogy mindent megmutattam, ez fért bele a 18 000 forintba, hát döntsétek el, hogy sok-e vagy kevés, azért van benne 2 kg hús, majdnem 1 kg virsli, egy fél kiló szalonna, van benne azért 2 csomag felvágott is, van benne nasi osztály, 1-2 szárazáru, viszont gyümölcsöt nem vettem, majd megmutatom, a hűtőben van. Itthon krumpli is volt, az avokádó, a saláta, úgyhogy zöldség-gyümölcs vásárlás most ilyen kis, ami tényleg kellett. Úgyhogy ennyi. Hát természetesen miért is neki maradt megint egy termék, volt még itt egy sűrített paradicsom, amiből igazából a pizzára szoktam alapot készíteni, vagy mit tudom én, paradicsomlevesnek is jó, ha úgy van, úgyhogy mostanában ilyet szoktam venni, nem ezt a dobozos, mert az túl híg, úgyhogy ennyi. Na, mutatom nektek a hűtőt, már amúgy 1000 éve nem mutattam szerintem, szóval igazából fent van egy bontott ilyen lecsó, naturlecsó, felkerült a joghurt, volt még itthon vödrös, meg miafinás tejföl, itt vannak a kencék, és akkor volt itthon pöttyös rudi, ezt párom vette, tényleg ezt is vette az Aldiban, ez a Lidl, ez az Aldi rudi, amit még én kóstoltam, tudjátok, abból maradt, és akkor ide bekerült a virsli, van itt 2 csokoládé, és akkor hát vannak itt, azt mondja, itt van a gyulai kolbász, amit párom vett, csirkemelsonka, másik felvágott, amiket én vettem, van még egy kis diákcsemege, sajt, birsalmakompót, és emiatt
Most ezt a polcot beraktuk, mert amikor megbontottuk, ugye nem fér be a oszlopi, mert hogy magas az üvege. Most már át lehetne rakni műanyagba, de nem fogjuk, úgyhogy ez most ilyen kis nyitott polcrendszer. Ide bekerült a 2 tej, ott hátul vannak a savanyuk. Na, jut eszembe, a békön kimaradt, ezt nem nagyon szoktam fagyasztani, nem szeretem fagyasztva az ízét, bár volt már rá példa, hogy lefagyasztottam és nem íz lett, úgyhogy innen nyilatkozom, hogy akinek nem muszáj, ne fagyassza le, hanem napokon belül fogyassza el, mert szerintem fagyasztva nem jó íze van. Na, akkor nézzük meg a fagyasztót, ahova most beraktam a húsokat, a csirkemelleket és a combokat. Kenyér van még itt, egy kicsi darált hús, csontos hús. Középsőben van a vegyes bazár. Paradicsomos káposzta főzelék 2 dobozzal. Azt mondja, hát itt van egy kis petrezselyemzöld káposzta, gyalult káposzta. Vannak még maradék ékrémek, ugye a páromon vett sajtok, kenyér. Ez egy ilyen kis cukkinis lecsó, ilyen kis mini adag. Ja, és ugye itt volt a mirelit krumpli, és hát itt meg a fagyasztott zöldség, az dugig van petrezselyemzöld, zeller, zöldbab, francia saláta, borsó, ez az olasz keverék, úgyhogy ez dugig van. Én elpakolok mindent, és ezt a videót le is zárom. Ha eddig eljutottál, akkor nagyon megköszönöm, ha nyomsz egy lájkot, és ha nem tetted, még iratkozz fel a csatornámra. Nem tudom, mikor jövök majd vásárlós videóval, de lesz majd. Úgyhogy én végszónak annyit, hogy annak ellenére, hogy sokan voltak, mégis megérte elmenni szerintem, mert jó akciók voltak, és egyébként, ahogy hallottam, reggel még nagyobb volt a tömeg, mint délelőtt. Nyilván munkába előtt sokan bementek reggelit venni, vagy akármit, úgyhogy meg körbenéztek. Na, ez van. Szép napot még egyszer, és találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!